2025. augusztusában egy fantasztikus 52 kilométeres távot tettünk meg e-bike-ukkal a Dolomitokban. Lévén nem vagyunk sportolók, e-bike nélkül el se indultunk volna ezen a körön. Előző napi autós kirándulásunk jó része érintette ezt az útvonalat. Akkor el is bizonytalanodtunk, hogy e-bike-kal is fogjuk-e tudni teljesíteni, olyan emelkedőkkel szembesültünk. Végül büszkén mondhatom, hogy megcsináltuk. 4 hágón haladtunk át, ez alatt összesen 1697 méter szintemelkedést küzdöttünk le. Én személy szerint feszegettem a határaimat még e-bike-kal is. Kaptunk napsütést és felhőket, néhány esőcseppet is, az élményfaktor leírhatatlan volt. Szállásunktól a Digonera Historic Hoteltől Arabbáig autóval mentünk. Ott egy korábban kinézett parkolóban már reggel 9-kor sem volt hely, de az útszélén találtunk egy biztonságosnak tűnő helyet. Felkészítettük a bringákat és magunkat is, majd elindultunk a Passo Campolongóra. Arabbán átgurultunk és megkezdtük az emelkedést. A hőmérséklet 14 fok körül mozgott induláskor. Felhős, napos időszakok váltották egymást. Igyekeztünk rétegesen öltözködni. Normál közúton tekertünk, nincs kerékpárút ezen a körön, csak nagyon minimális szakaszon. Számolni kell a közúti forgalom zajával, nehézségeivel, veszélyeivel. Nem tudom, látszik-e, onnan jöttünk. Ahogy egyre feljebb tekertünk, gyönyörű kilátás mutatkozott. Ez kárpótolt minket az emelkedők okozta nehézségekért. Jól látható a táblán. 1875 méteren vagyunk jelenleg. A hágót elérve kicsit pihentünk, és természetesen lőttünk néhány fotót. Ez a szakasz mindössze 4,6 km, 279 méteres emelkedővel. A következő táv a Passo Gardenáig tartott, mely egy 14,6 kilométeres szakasz, 620 méter szintemelkedéssel. A Campolongo hágótól körülbelül 5 kilométerrel lévő Corvara fölött egy klassz fotópont található, de előtte még egy kis tavat is láttunk útközben. Picit megálltunk itt is. Fantasztikus napsütést kaptunk felhőpamacsokkal tarkított égbolttal. Corvara felirattal muszáj volt fotózkodni. Ezt követően legurultunk a településre. Futómuskátlikkal színesített épületekből nem volt hiány. Szebbnél szebbek díszítették a várost. Nem mellesleg a háttér is pazar volt, ahogy áttekertünk a településen.
Újabb emelkedő következett, míg elértük Kolfoszkót. Kolfoszkó fölött is van egy csudiklasz panorámapont a település nevével. Itt az ember nem unatkozik menet közben, mert némi túlzással 5 kilométerenként van egy felvonó, és kanyarról kanyarra más szemszögből gyönyörködhet a tájban. A videó csak töredékét adja vissza annak a mesés panorámának, amit élőben lehet tapasztalni. Ezt túlzás nélkül állíthatom a felvételek és a látottak alapján. A pihenőink egyszerűen meg voltak oldva, mert oly sok hely volt, ahol érdemes volt néhány fotót lőni, vagy csak élvezni a kilátást. A fotózást pedig több ponton még le is videóztuk, mert a kamerát elfelejtettük leállítani. Itt egy rövid szakaszon tudtunk kerékpárúton gurulni. Az autósok kihasználnak minden lehetőséget a parkolásra. Mire felértünk a Passo Gardenára, erőteljesen befelhősödött. 2137 méteres magasságban rendesen csípett a hideg. Arra fogunk menni tovább. Innen egy ereszkedős rész következett. A Passo Gardena feliratnál még egy pillanatra megálltunk és gurultunk is tovább. Itt is sikerült videózni a fotós megállónkat. Jó, de azt, de gyönyörű! És szimpatikus olasz bringásokkal is találkoztunk. Különösen szép volt ez a rész a csipkézett hegycsúcsokkal. Fantasztikus élmény ezt bringán átélni, imádtuk.
Egyébként rengeteg kerékpáros volt az úton, a jó idő kicsarogatott mindenkit az előző napok időjárásához képest. A harmadik hágó a Passo Sella volt. Ez egy 11,2 kilométeres szakasz a Passo Gardénától, 370 méteres szintemelkedéssel. Közeledve a csúcshoz, kicsit letértünk az útról, kíváncsiak voltunk, hová vezet. Nagyon hangulatos volt ez a mellékút, azért is gondoltuk, megnézzük, mi lehet arrafelé. Dús zöld mezők, békésen legelésző tehenek, dimbek, dombok és hatalmas kopárhegycsúcsok látványa fogadott minket. Ezután már nem volt messze a Sassolungo, amit én nagyon vártam. A korábban videókról látott álló, 1-2 személyt szállító kabinos felvonó nem mindennapi látvány, és ez a hegyvonulat különösen megkapó számomra. Rengetegen indultak túrázni is itt a Sassolungo környékén. Egy picit mi is elidőztünk, és az ebédünket is itt fogyasztottuk el, ráadásul ragyogó napsütést is kaptunk hozzá. Felemelő érzés volt itt lenni, ráadásul már a harmadik csúcskapujában jártunk. Innen a Sella hágó már csak 1,1 kilométerre van, 66 méteres szintemelkedéssel. Persze még itt is volt egy random megállónk a Val Gardena felirattal. Az ilyesmit nem hagyhattuk ki. Passo Sella, 2240 méter. Tegnap itt voltunk kocsival. A 2244 méteres Sella csúcsról fantasztikus panoráma tárult elénk. Itt gyönyörű zöld lankák díszítették a tájat. Innen megindultunk egy jó kis ereszkedéssel a völgybe, hogy aztán felkapaszkodhassunk a negyedik hágóra, a Passo Pordoira. Ez egy 11,7 kilométeres szakasz, 428 méteres szintemelkedéssel. Pazar volt a panoráma lefelé végig. Nem álltunk meg minden kanyarban fotózkodni, de akár meg is lehetett volna, mert mesés volt a táj. Ahogy elkanyarodtunk a Pordoi hágó felé, és jó néhány hajtűkanyaron felküzdöttük magunkat, én már erőteljesen feszegettem a határaimat, és a tartalék energiáimat igencsak mozgósítani kellett. Okay, 1926 méteren járunk. ...2028 méter, 17-es kanyar, 2086 méter, 19-es kanyar,
2110 méter. Itt egy tó. Kapura jött egy kis pihenő a Hotel Pordoinál. Felvonó a háttérben, kis tavacska paddal, asztallal a hotel mellett, és nem is kellett több egy jó pihenőhöz. Ilyen távol kerültünk már a Szasszolongótól. Feltöltöttük energiakészletünket, ettünk egy kis banánt, jó kis hazai sportszeletet, lőttünk néhány fotót ebben az idilli környezetben, és megindultunk az utolsó nagy emelkedéshez. 20-as kanyar, 2147 méter. 22-es kanyar, 2167 méter. Számozott hajtűkanyarok vittek felfelé minket itt is. Visszafordító kanyar, 2184. 26. Tornante, 2202 méter. 27-es visszafordító, 2210 méter. A 27. volt az utolsó, innen már csak méterek választottak el a 4. hágót jelölő táblától. A mai nap 4. hágója. Passo Portoi. Kész. Innen már csak lefelé lesz. Itt is van lehetőség még magasabb csúcsokra felvonóval feljutni. Itt található a Fausto Coppi emlékmű, na hogy fotózkodtunk vele. Fausto Coppi egy olasz kerékpáros legenda, az országúti kerékpározás egyik legnagyobb alakja, az Il Campionissimo, bajnokok bajnoka becenéven ismerték. A II. Világháború előtti és utáni évek domináns versenyzője volt. 5-ször nyerte meg a Giro d'Italiát, 2-szer a Tour de France-t, és 1953-ban világbajnok lett. A Passo Pordoi kötelező célpontja a Giro d'Italia kerékpárversenynek is. A felvonó 2025-ös árait mutatja a tábla. Innen egy 8,6 kilométeres szakasz következett. Tudtuk, hogy ha teljesen lemerülne a bringánk, se lenne gond, mert lényegében már csak ereszkedés jön egészen Arabbáig, az autónkig. A délutáni surlófények még dobtak egy lapáttal az amúgy is gyönyörű panorámán. Nyilván néhány megállót még beiktattunk, hogy igazán megéljük a pillanatot, és ne csak átsuhanjunk a tájon.
vissza is értünk Arabbába, reggeli kiindulási helyszínünkre. Összefoglalásképp azt tudom mondani, hogy eddigi életem legszebb biciklis élménye volt ez a kör. Egyszerűen mesés. Másnak nem biztos, de nekünk hobbibringásként fantasztikus élmény volt, hogy teljesítettük a távot az 1697 méteres összszintemelkedésével, és ilyen csodálatos környezetben tekerhettünk. Életre szóló élményben volt részünk. Köszönöm, hogy megnézted a videót, ha tetszett, ne felejts el nyomni egy lájkot, és feliratkozni a csatornámra. Találkozunk a következő videómban is, mert barangolni jó!